hogy a premier után mennyire szabadulhat el igazából a színész, hát azt kell mondanom, hogy semennyire. Én azt gondolom, és ez műfajtól független, hogy minden egyes előadás próba, de természetesen azokat a dolgokat kell, azokat a metódusokat tovább gyakorolni, tovább színezni, tágítani, amely konszenzusos módon születtek meg a premierig. Egy előadás sosem kész a premier napján, bár premier nem először vagyunk közönség előtt, és már nagyon-nagyon nagy segítség, különösen vidámabb műfajoknál, hogy egy fotós próba, egy házi főpróba, egy nyilvános főpróba után a harmadik vagy negyedik alkalommal jön el igazából a premier, de az ember ilyenkor csiszolja azokat, amikben egyébként is, mondom, megegyeztünk. Tehát én nagyon-nagyon szerettem most közönség előtt, és én azt gondolom a elkövetkező májusi 2 előadás, és majd ősztől is, ugye ha felújítjuk és tovább játsszuk itt a mikroszínpadon ezt az Ecspecet, lehetőséget fog adni rajta, lehetőséget fog adni rá, hogy ezen az anyagon én gyakorolhassam ugyanúgy ezt hogy szabad így fogalmazom, húzd meg, erezd meget, ezeket a határokat feszegethessem, amely ezt a karaktert jellemzi, egészen széles amplitúdon. Azt gondolom, mindenkinek ez a feladata, szóval nem szeretném eloszlatni azt, hogy lehet, hogy van baki. Nálunk azt szokták mondani, hogy hibázni ér, nem tudni nem ér, tehát a direkt röhögtetést, a direkt hangulatkeltést kerüljük. Ha becsúszik a dolog, megpróbálunk felemelkedni rajta, nem keressük azt, hogy mivel nincs itt a rendező, majd akkor mi, hát nem tudom, szabad-e így fogalmazni, ezt régen azt mondták, hogy elkurvulunk. Nem fogunk. Az életnek tükör által, ugye, most nem a homályosan mondom, hanem hogy parabola tükör által kristálytisztán, tükröt tartva, mint egy a természetnek, hogy hát mi köze az életnek a színházhoz, hát remélem, hogy nagyon sok ember ismer erre, arra, amarra, anélkül, hogy a direkt utánzás lenne a célunk. Teljesen mindegy, hogy mely színházi műfaj, mely alkotójáról beszélünk. Egy írásnak van egy írói, irodalmi értéke, utána van egy előadásnak. Attól függ, hogy sikerült egy értéke. A főiskolán, amikor az állami áruházra készültünk, hogy egy szemléletes példát engedj meg, hogy hozzak. A példány készhezvételekor nincs garancia semmire. Egyik óvoltosztatásán mondtam, mi közöm nekem 18 éves kommunista raktáros fiúhoz. Mondtuk, hogy pont annyi, mint 20-valahány éves dán királyfihoz, hát annyi, amennyi akarod, hogy legyen hozzád, akinek a tükrén keresztül, a néző elé tartva, reméljük, hogy sok olyan dolgot ismerhetnek fel, nevethetnek, röhöghetnek, szitkozódhatnak, dühönghetnek magunkon, és ez a legfontosabb, mindig magunkért.